Sziasztok! Szerintetek nektek tudnának olyat mondani, ami miatt nem mernétek többet sötétben aludni? Hát nekem tudtak. A történet ez igazából ott kezdődik, hogy amikor kamasz voltam, volt egy jó pár év az életemből, amikor többször arra keltem éjszaka, hogy nagyon-nagyon félek, és mindig olyan érzésem volt, minthogyha egy nagyon-nagyon-nagyon magas személy állna az ágyam lábánál, és így fölé hajolna, és azt nézni, ahogy alszok. És ez nagyon-nagyon-nagyon sokszor előfordult, és mindig valamiért azt éreztem, hogy ez a valaki, aki az ágyam lábánál áll, és engem néz, ez egy nagyon-nagyon-nagyon magas nő. De tényleg nagyon magas. És hát igazából rettegtem. Minden éjjel rettegtem. És hiába mondtam a szüleimnek, mindig kinevettek, mindig azt mondták, hogy biztos, hogy álmodtam, meg képzelődöm. Tehát nem nagyon foglalkoztak ezzel a dologgal. Viszont én már nagyon-nagyon féltem ettől. Nem vagyok amúgy egy félős, de amikor erre ébredtem, akkor nagyon féltem mindig. És hát igazából összejöttem a párommal 20 éves koromba. Majdnem 22 voltam, amikor megszületett a kisfiam. Elköltöztünk albérletbe. És amikor elköltöztünk albérletbe, ugye akkor még nagyon pici volt a kisfiam, és hát igazából rá koncentráltam, és fel is cserélte az éjszakákat a nappalokkal nagyon-nagyon hosszú időre, úgyhogy igazából éjjel nem is nagyon aludtam, és nekem ez teljesen feledésbe merült ez a dolog, nem is gondoltam rá többet, nem is ébredtem erre többet, úgyhogy nem is nagyon foglalkoztam vele. És egyszer, amikor a kisfiam már ilyen 4-5 éves lehetett, akkor így reggel, amikor fölkeltünk, akkor mondta, hogy anya, nagyon-nagyon-nagyon féltem az éjszaka. És hát furcsa volt, mert sosem kelt még erre, meg sosem mondott még nekem ilyet, hogy félt volna az éjszaka, nem is nézett semmi olyat, nem hallott olyat, tehát nem volt miért félnie, nem volt olyan, amitől féljen. Bocsánat. És mondtam neki, hogy hát akkor miért nem jöttél át oda én hozzám? És mondta, hogy anya, azért, mert valaki állt az ágyadnál. Akkor már így kicsit egy ilyen furcsa érzés kerített hatalmába, és akkor mondtam neki, hogy hát kicsikén biztos, hogy álmodtál, tehát nem állhatott ott senki az ágyamnál, zárva volt az ajtó, itt vannak a nagy kutyák, tehát biztos, hogy senki nem állt az ágyamnál. És mondja, hogy anya, de valaki ott állt az ágyadnál, láttam, hogy valaki ott áll az ágyadnál. És akkor már így elkezdett érdekelni a dolog, és megkérdeztem tőle, hogy és hogy nézett ki? Mondom, aki ott állt az ágyamnál, mondom, láttad, hogy milyen volt? Vagy le tudod írni a kinézetét? És mondta, hogy anya, nagyon-nagyon magas volt, szerintem egy nagyon magas néni volt. Na hát akkor már így borsózott a hátamon a szőr, meg így minden bajom volt. És megkérdeztem tőle, hogy és mit csinált kisfiam az ágyamnál? És annyit mondott a kisfiam, hogy anya nem csinált semmit. Csak állt, és nézte, hogy alszol. Hát elmondani nem tudom, hogy mennyire nagyon megijedtem. Persze természetesen a kisfiamnak ezt nem mutattam ki, hiszen kicsi volt még. Azt mondtam neki, hogy biztos, hogy álmodott. De igazából engem annyira nagyon megijesztett az, amit akkor ő ott mondott, hogy azóta nem vagyok hajlandó sötétben aludni. Egy kis lámpának mindig kell, hogy égjen, mert sokkolólag hatott rám az a pár mondat, amit akkor mondott a fiam. Nektek tudnának olyat mondani, amitől ennyire megijedtek? Ha igen, írjátok le kommentbe. Sziasztok!